természet megújul, és az év legszebb hónapja van. Az első vasárnap mindenhol egyből, akit köszöntenek a gyermekek, az édesanyákat. Nem tudjuk szavakba foglalni, hogy mit jelent nekünk, gyerekeknek az édesanyja. Ezekben a napokban a gyerekek és a felnőttek virágokkal sietnek haza a szülői házba, hogy köszöntsék a mamát. Megköszönik az édesanyáknak azt a tengernyi jóságot, szeretetet, amit szavakkal alig lehet kifejezni. Mi is lázasan készültünk, hogy megköszönjük a féltő gondoskodást, az iskola kapuj kísérő, bíztató tekintetet. Minden meghitt szó, minden virág kevés és szegényes cserébe azért, amit édesanyáink tesznek gyermekeikért. Hála, szeretet, köszönet. Három szó melengeti most a drága anyai szívet. A virágcsokorért, a csókért a mama köszönete a simogatás, melynél lágyabb, melegebb kapcsolat nem létezik. Ez csak a gyermek és az édesanyja sajátja. Anyák neki csak egyszer van egy évben, de ne feledjük, oly sokat köszönhetünk édesanyáknak, hogy az év minden napja és kevés hálánk lerúgására. Anyák napja áll a legszebb, és legnagyobb ajándék az lesz édesanyánk részére, hogy ígéretet teszünk, hogy mi gyermekek leszünk édesanyánk boldogsága, jóságunk és szeretetünk által, és azok is maradunk egész életünkön át. Kérjük, fogadják szeretettel műsorunkat! Csak a mamára gondolok, mindig megbe állom. Mikor okossága ölében megy, a hallásra becserényen. Én még őszinte ember voltam, ordítottam, kopozékoltam. Hagyja a tavat, ruhát másra, engem vigyen föl. És teregetek némán, nem szidok, nem is nézek én rám, s a ruhák fényes a suhóba kerültek, szálltak a magocsba. Nem napok még, de most már késő, most látom, milyen óriás. Ő szürke haja lebben az égen, két idő volt az ég. A világon. Az én angyalom mindig jó. Az enyém erős, mint egy oroszlán.
Az enyém a legszebb a világon. Az én angyalom mindent megtesz érte. Az én angyalom segítőkész. Az én angyalom mindent megmutat. Az én angyalom teljes szívéből szeret. Az én angyalom egy elvarázsolt aranyai királyra. Az én angyalom mindig ott terem, ahol kell. Az én angyalom kedves és okos. Az én angyalomnak szép a haja. Az én angyalom mindenkinél jobban szeret. Az én angyalom egy igazi szuperlány. Az én angyalom a legszorgosabb. Enyém a legbátrabb. Igazak a pont, az én angyalom, ő a világban a legtürelmesebb. De mondd, hogyan lehet belőlük angyal? Figyelj jól, elmesélem neked, elég az ember elhiszi, hogy vannak angyalok. Sokszor mondja nekem, hogy vigyázz, mert kihozol a sodromból, de mindig későn szól, mert olyankor már kint van. Amíg kicsi voltam, mindenki megcsodálta, hogy milyen ügyes vagyok. Aki csak látott, mindezt mondta, micsoda jó sikerű gyerek. Amióta nagy vagyok, csak ülnek és sóhajtoznak. Kire ütött ez a gyerek? Idétlen! Nyeglel! Én nem tudom, kire ütött.
Minden kamasz elviselhetetlen. A mi türelmünknek is van határa. Ami sokkal sok. Ez így nem mehet tovább. Valakinek ugye nevelni is kéne őket, mert nőnek az udvar. Szigorúban kéne fogni, mert első kötelesség. Többet kellene aludnia, mert sosem aludta ki magát. Többet kellene tanulnia, mert így nem viszi semmire. Amióta nagy vagyok, és ütődött, és nyegle, és idétlen, azóta nem lehet szólni hozzám. De azért szólnak, pedig tudják, hogy ha hozzám szólnak, az elmét a falnak beszélni. Én nem tudom, hogy a fal miért nem válaszol. Én azért nem, mert a bocsok baj van. Még tisztességesen válaszolni sem tud. Mondd, mire használod a fejed? Azzal szoktam fejelni. Azzal nem vesztem a hajam. És azon van a különös, amit mozgatni is tudok. Megmondtuk már, hogy a fej arra van, hogy gondolkozz vele. Csak tudnám, milyen gyerek vagy te. Az a baj, hogy túlterhelt szegény gyerek. Az a baj, hogy nem gondolkodik ez a gyerek. És nincs benne semmi jó érzés. Én nem tudom pontosan, hogy mi az a jó érzés, de nekem mindig kapar a torkom, ha a válogatott meccsek előtt eljátszák a himnuszt, vagy ha győzünk a versenyen és felhúzzák az ászlót. És még most is a polcomon tartom az öreg vacimat, és mindig visszadobom a halat, amit kifogok a vízből. A te korodban én nem heveréztem világos nappal a rekamén. A te korodban én nem ültem görbe hátul a számítógép felett. Azért az nincs rendjén, hogy ennek a gyereknek nincsenek barátai. Nem hiszik el, hogy vannak, csak azok is otthon ülnek görbe által a napasztot a számítógép felett. Anya, elmegyek a barátomhoz. Na végre, örülök, hogy kimozdulsz itthonról, és nem ülsz görbe által a napasztot a számítógép felett. Nem érdekel, kinek a fia barátod, mert az nem számít. De mondd meg kérlek a papája nevét, címét, utolsó bizonyítványát és jelenlegi foglalkozását. Örülök, hogy vannak barátaid, de szeretném látni, hogy kik azok. Micsoda társaság ez, hogy egyik sem törli meg a lábát, és mindegyik sem dugja a kezét? Egyik sem tud tisztességesen köszönni. És egyiknek sincs egy rendes szava, mert mindegyik helytelen, mint a lovat. Vagy hallgatnak, mint a kukák. Ja, és a tabletet nem viszed, nem azért vettük neked drága pénzem. Azért, mert egyszer Nati elkért, és pont akkor romlott el. Én tudtam, hogy ez lesz belőle, előre megmutattam volna. Mert a felnőttek mindent előre tudnak. Csak azt nem értem, hogy akkor miért mérgesek, amikor a végén igazuk lesz. Mondd, édes uram, tulajdonképpen hogy képzeled el az életet? Az életet? Olyankor kéne elképzelnem, amikor nyúzom a számítógépet. Vagy amikor egészen nézem a tévét. Jó, azért az életet néha próbálom elképzelni, például amikor leülök tanulni, mert olyankor van rá időm. Az élet olyan, mint egy nagy sósperec, amit ha elrácsálsz, lassan megelsz, kicsit száraz és kanyargos, sőt néha visszaharap, mégis jön a lúgó több egy újabb sódarab. Örgős, kicsit romlós, de nagyon izg is lehet. Hát így, valahogy így képzelem az életet. Híres is leszek, azt tuti, tévében szereplő népszerű muki. Olyan póló is lesz, ami ki lesz írva a nevem, és úgy hiszek a turmixot, ahogy én szeretem. Örgős, kicsit romlós, de nagyon izg is lehet. Hát így, valahogy így képzelem az életet. Majd visszasírod még a gyerekkorodat, amikor mindened megvolt. Mert jó dolga van, azt sem tudja, mit csináljon. Milyen ember lesz belőle? Lehet, hogy lövök 5 centit, de 3-at biztosan, és egy vagy két számmal megerősödik oldog meg. Megerősödnek a karizmaim, szélesebb lesz a vállam, és lehet, hogy szakállam is fog élni. Egy kicsit hasonlítok majd anyura. Egy kicsit hasonlítok majd apura. És ha majd a szüleim körülött lesznek, és ott ülnek a parkban a padon. Ez a nagyfiam. Ez a nagylányom. Biztosan láttam már a tévében. Vagy olvasta az újságban, mert világhírű, igen ő az. Na hát, ez volna maga a fia. Szinte hihetetlen. Gratulálok a gyerekért. Büszke lehet rá. Thank you.
Bármerre is járok, bármerre is nézek. Angyalokat látok, gondoskodást érzek. Körülvesznek engem, vigyázzák a léptem. Lesik, mit cselekszem, s mire várjam éppen. Mostantól azt hiszem, figyeletre álljuk. Önmagamra öltöm, szép angyalruhájuk. Én is angyal leszek, jóságos és kedves. Felszerítom könnyét, kinek szeme nedves. Yeah.